Fővárosi Állat és Növénykert a világ egyik legrégebbi állatkertje 1866. augusztus 9-én nyitotta meg a kapuit, és hát mivel ma meg 2016. augusztus 9-e van, ma van a 150. évforduló, ma van a 150. születésnapja az állatkertnek, és erre a születésnapra rengeteg programmal készülünk. Esztendővel ezelőtt, amikor az állatkert alapítására létrejött társasága következő jelszavakat írta fel a részvényére, akkor biztos nagyon elgondolkodtak, hogy melyek legyenek ezek. Négy szó volt. Tudomány, gazdászat, művészet, élvezet. Ezek a célok úgy gondolom ma is bátran vállalhatók. Budapest Zoo opened as number 8 zoo in Europe. Due to this rare occasion, I am therefore more than honored to express my greatest respect to the achievements in animal exhibition, animal welfare, animal care and responsible development of this very exemplary zoological garden here in Budapest. So I like the way how they develop. They are thinking about developing, renewing, making the welfare better. A múlt század 50-es éveinek a vége felé és a 60-as évek első felében itt dolgoztam az állatkertben. Ma már csak a 7 unokámmal járok itt. Mesélek nekik a régi állatkertről, és megcsodáljuk az újat. Mert van nagyon sok új, amit érdemes megcsodálni. Alkalmunk van itt egyrészt elmondani, hogy mit gondolunk az állatkert múltjáról, bemutatni azt az emlékérmét, amelyet a Magyar Nemzeti Bank bocsátott ki ennek a nagynapnak az emlékére, illetve azt az emlékbélyeget, amelyet meg a Magyar Posta adott ki ennek az alkalomnak a megünneplésére. És van egy új könyvünk is, ami az állatkert múltját mutatja be, úgyhogy minden együtt van egy ünnepléshez, a Gundel még ráadásul meglepett minket egy különleges születésnapi tortával is, úgyhogy ünneplésre fel.